Sziasztok, én Renátó vagyok, a telefon, a kezemben pedig az új OnePlus 13, a 2025-ös év első csúcstelefonja, benne minden új technológiával, amik 2025-ben dominánsak lesznek a zászlós hajótelefonoknál. Az aksia már az új szilícium-szén anod technológiával készült, ráadásul 6000 mAh méretben, valamint az új Snapdragon 8 Elite chip a szíve, és még AI funkciók sem maradtak ki belőle. A videóban elmondom, hogy milyen, kezdjünk! A kicsomagolás úgy néz ki, hogy a doboz tetején van egy kisebb doboz, ebben van pár tájékoztató füzetecske, valamint a SIM-tű. Alatta a telefon van egy papírba csomagolva, hozzám ebben a fekete színben jött, ilyen érdekes famintás üveg hátlapja van, de van belőle egy szintén üveg fehér és egy műbőr kék szín is. A telefon alatt a szokásos OnePlus színű töltőkábel van. Idén ezt még párszor elmondom, az EU jogszabályok miatt adapter már nincs a dobozban. Mutatom a kialakítást. Jó nagy és egészen nehéz darab, 213 g, de egy picikét könnyebb lett a OnePlus 12-höz képest. A keret alumínium, a hátlap a fekete modellnél üveg, az előlap pedig Ceramic Guard nevezetű üveg, plusz van rajta egy védőfólia is gyárilag. A telefon tetején van egy hangszóró és egy infraport is, a jobb oldalon a gombok, lent még egy hangszóró és az USB-C port és a SIM tálca, bal oldalon pedig a háromállású OnePlus-os némító kapcsoló, ami még mindig király, hogy van. A kamerasziget ugyanolyan, mint tavaly, a kialakítása pedig olyan, hogy nem igazán billeg a telefon az asztalon, hogyha tok nélkül használod. A vízállóság most már IP68 mellett IP69 is, a por és a fröccsenés és a vízbemerítésen túl most már forró vízsugarat is kibír, így akár elvileg a véletlen mosógépezés sem ártana neki. Remek kézben tartani és érezni, hogy egy prémium telefon, és a vízállóság miatt fejlettebb is, mint tavaly, no meg egy picit könnyebb is lett a nagyobb aksi ellenére. A kijelző az zseniális, benne van a legújabb tech, 1440p-s a felbontása, ez 510 ppi-s pixelsűrűséget jelent, a kép élessége remek. 6,83 hüvelykes a képátló, van HDR10+, HDR Vivid, Dolby Vision, 10 bites színmélység és 100%-os P3 színtér lefedettség. LTPO 4.1-es AMOLED, a kontraszt gyönyörű, minden tartalom csodásan néz ki rajta. A képfrissítés is adaptív, 1 és 120 Hz között váltakozik. Az animációk, a görgetések egyébként brutálisan gyorsak és simák, a kijelző és a rendszer folytonossága az egyszerűen páratlan. A fényerő is magas, 4500 nit a csúcsfényerő HDR tartalmaknál pontszerűen, de egész kijelzőre is 1600 nit, ezek magas számok és minden fényviszony között remek a panel. További extrája az Aquatouch 2.0, így vizes kijelző esetén is responsív marad, valamint kesztyűben is használható. A villódzásra érzékenyeknek pedig van 2160 Hz-es PWM dimming. Remek, felső kategóriás panel van a telefonban. A kijelző alatt van az ujjlenyomatolvasó, idén már ultraszónikus szenzor van az optikai helyett, ami villámgyors és pontos. A hangzás Dolby Atmos képes, nagyon jól szól, nagyon hangos, vannak mélyek is, a magasak is szuperek. Hardware. A Qualcomm legújabb csúcscsípje van benne, a Snapdragon 8 Elite, ami a szokásostól eltérően nem csak 5-10, hanem több mint 35%-os ugrást ad teljesítményben az előző generációhoz képest, miközben csökkent a fogyasztása is. RAM konfigurációból 12 és 16 GB létezik, tárhely pedig 256 vagy 512 GB lehet, UFS 4-es szabványon. Ez a csíp jelenleg a csúcs androidos vonalon, minden tökéletesen és villámgyorsan fut rajta. Alapvetően egyébként üzemidő fókuszra van konfigurálva a telefon, de igény esetén teljesítménymód is kapcsolható az aksi beállításokban, az hozza ki a maximális teljesítményét, cserébe viszont keményen meríti az aksit is. A benchmarkokon nagyon magas számokat kapunk, az iPhone 16 Pro-ban található A18 Pro chipet is veri több magos teljesítményben Geekbench-en, GPU terén pedig nagyon-nagyon lehagyja azt. Eddig androidos telefonnal ez nem volt lehetséges. Hűtés szempontjából egy elég masszív hűtés került a telefonba,
természetesen párakamrás, és a telefon hátrafelé és előre is leadja a hőt. A stressztesten 70%-os stabilitással fut, ami nem rossz érték, viszont itt azért jócskán le van még ebben maradva az iPhone-októl, illetve ilyenkor tűzforró is lesz közben a készülék, szinte megfoghatatlan a teszt végén. Ez a hardware, ez minden játékot elfuttat QHD-n max beállításokkal, és van egy külön képjavító chip is benne, ami a játékoknál HDR-t feljavítja, valamint további élsimítást is bekapcsolhatsz a GPU beállításoknál. Az üzemidő az pedig remek, hála az új szilícium-szén aksi technológiának, ami a csúcstelefonoknál 2025-ben általános lesz. Ez sokkal nagyobb energiasűrűséget képes elérni, és ugyanazon helyre nagyobb kapacitású aksi is befér, így 5400-ról 6000 mAh-ra nőtt a telep mérete. Ezek az aksik, ezek mellett egyébként tartósabbak is, gyorsabban is tölthetők, és ráadásul könnyebbek, sőt, még környezetkímélőbbek is. A telefon 2 napos üzemidővel rendelkezik a magas teljesítménye ellenére. Egy nap alatt normális használattal ezt nem lehet lemeríteni, vagy ahhoz maximum egész nap játszanod, vagy fotóznod és videóznod kell vele. A kamera app a legnagyobb fogyasztó a játék mellett. Körülbelül 11 óra kijelzőidő van meg egy töltéssel átlagos használattal. A PC Mark üzemidőteszten a flagship telefonok között előkelő helyen szerepel, csak a Vivo X100 Pro előzi meg eddig. A feltöltése is nagyon gyors, 100 wattos gyors töltést tud, vezeték nélkül pedig 50 watttal tud tölteni. A 100 watt eléréséhez a gyári SuperVOOC töltőt kell beszerezni, azzal 36 perc alatt töltődik fel a gyári adat szerint. Mivel ilyen töltőm nincs, sima PD3-as szabványú töltővel próbálkoztam, azzal 40 watt teljesítményt vett fel maximum. Adatkommunikáció szempontjából minden elvárható technológia benne van, 2 nanoSIM hely, eSIM, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, GPS, csatlakozó terén pedig USB 3.2 Gen 1-es, és van NFC, valamint infraport is. A hívások minősége, illetve a GPS vétel minősége az mindig kiváló volt. Szoftver nevében Oxygen OS, de ugye nyilván ez egy Oppo-féle ColorOS pár OnePlus-os skinnel. Android 15 az alapja, és 4 évig lesz frissítve, valamint 5 év biztonsági frissítés jár mellé. Eszméletlen sima animációkkal dolgozik, villámgyorsnak érződik. Gyakorlatilag olyan, mint bármilyen más Android egyébként, de van pár apróság, amit máshogy csinál a OnePlus. A kijelzőt felülről lehúzva egy shelf felületet kapunk, ahol pár widget van, de ez egyébként kikapcsolható, és bekapcsolható mondjuk helyette a keresés vagy az értesítési panel. Alapból az értesítési panel a telefon legtetejének lehúzásával érhető el, ez beállítható külön értesítési sávnak is, és külön vezérlőpultra is. Van intelligens oldalsáv, no meg persze osztott képernyő és lebegő ablakok is. Személyre szabás az egy rakat van, az ikonok méretétől a formájukon keresztül, még akár az átmenet animációk is, vagy az ujjlenyomatolvasó animációja is megváltoztatható. Ráadásul az ujjlenyomat gomb intelligens gyorsindító is lehet, hogyha rajta tartod az ujjad. Vannak OnePlus-os skinek, például az órára, vagy a mindig bekapcsolt kijelzőre. Az Apple-től lenyúlták a dinamikus szigetet, pár app az felkerül a kamera köré és érintésre vagy hosszan nyomásra máshogy reagálnak. Előre telepített szemét appok azok nincsenek, egyedül a Netflix és a Facebook van feltelepítve, de azokat meg úgyis letölti körülbelül mindenki. Van AI is, és a Gemini és a karikáz és keres funkció is benne van. Az AI a szöveget is tud fordítani, összefoglalni vagy videót feliratozni, de ezek magyar nyelven nem érhetők el. A fotószerkesztőben is van AI, tud tárgy vagy ember eltüntetést is csinálni, ami egyébként nagyon jól megy neki, illetve van fotóélesítő, ami például a 6-szoros zoom fotók esetén egyébként tényleg segít valamit. A szoftver az tényleg jól használható és gyors, és tényleg végtelen személyre szabási lehetőség van benne. A hátlapon pedig 3 kamera van, mindegyik 50 megapixeles, és a fő egységen kívül egy ultraszéles és egy 3-szoros optikai nagyításra képes telefotó is van. Az előlapi egység egy 32 megapixeles szenzort kapott. A kamerákat most is a Hasselblad kalibrálta. Az elsődleges egy Sony Lit 808-as, a képei nappal jók, a dinamika tartomány, a vonalélesség és a színek is, a színkezelése az kiváló,
természetesnek hat, és idén egyébként gyors a záridő is. Szenzor zoommal kétszeres nagyítású képeket tud készíteni jó minőség mellett, valamint makrózni is tud. Az ultraszélessel is jó fotók készíthetők, dinamika és vonalélesség, részletesség terén is jók a fotók. A színek sokkal élénkebbek viszont, mint az elsődlegesnél, mondhatni Samsungosak, ami nem is csoda, mert ez az egység a Samsungtól van. Autofókuszos, ez az egység is tud makrózni. A telefotó egy Sony Lead 600-as, nagyon jó képeket készít, remek részletességgel. 3-szoros natív és 6-szoros digitális nagyítás is van, mind a kettő jól használható, de utóbbinál azért látszik némi részletvesztés. A teljes nagyítás egyébként 120-szoros tud lenni. Közel van a fókusztávolsága, makrozni is lehet vele, nagyon jó minőségben. Portrézni 1- és 2-szeres módban is lehet az elsődlegessel és 3-szoros nagyításon a telefotóval. Portré képességekben is nagyon-nagyon jól áll a telefon. A selfie-ben viszont átlag alatti ezen a szinten nincs autofókusz, és a részletek is elvesznek, valamint a dinamika és a színek, a bőrtónusa az kifejezetten gyenge. Éjszaka az elsődlegesre nagyon jó fotók készíthetők, jó az expo, jó a dinamika, remek színek és kevés zaj jellemzi. Az ultraszélessel is jók az éjjeli fotók, de itt érezhetően kevesebb és kicsit elmosodottabbak a részletek. A telefotó is jó fotókat készít, de azért itt sötétben kevesebb a részlet, több a zaj, egy kicsit lágyabbak a képek, de egyébként bőven használható. Videózni 4K 60 képkockával lehet az összes egységgel, az elsődleges pedig 8K 30-at is tud. A nappali felvételek az elsődlegessel jók, sok a részlet és jó a dinamika is. A stabilizálás is jól teszi a dolgát, séta közben nincs fókuszkeresés vagy rázkódás. Az ultraszéles felvételei is jók, az ultraszéles egységekhez mérten a jobbak között van. A telefotóról is ugyanezek mondhatók el, bár van némi zajosodás, illetve 6-szoros nagyításban a stabilizálás már nem igazán ügyes, és ott még több zaj jelenik meg a felvételen. Éjjel az elsődleges jó felvételeket készít, ezek teljesen jól használhatók sötétben is, de azért van részletvesztés és zaj. Az ultraszéles és a telefotó az még zajosabb és sötétebbek is, ezek nem nevezhetők jónak a felső kategóriában, főleg az ultraszéles marad el az igazán jóktól. A kamerás felhozatal nagyon hasonló az előtthöz, és egyébként itt is ugyanazt gondolom, hogy kamerában ez a telefon egy kicsit az igazi csúcstelefonok szintje alatt van, de a különbség az minimális. Szóval nézzük az összegzést, ami egyébként nagyon pozitív, én örülök, hogy egy ilyen jó telefonnal kezdhetem az évet. A kialakítása az remek, most már ugye rendes vízállósága is van, a kijelző az kiemelkedő, a hardwareből pedig az elérhető legjobb került bele. A szoftvere az szuper, villámgyors és okosságok is vannak benne. Az üzemidő az pedig egyelőre kiemelkedik a mezőnyből, ráadásul gyorsan is tölt, hogyha van SuperVOOC adaptered. A kamerás rész az, ahol egy kicsit gyengébb, mint a közvetlen konkurensek, viszont a klasszikus zászlós hajóknál az árazás is egy picit alacsonyabb itt. Megjelenéskor 450 és 460 ezer forint a tárhely mérettől függően, így érdemesebb egyébként a nagyobbikat választani a mindössze 10 000-es különbség miatt. Ez amúgy nem túl baráti árcímke, de most még előrendelés akcióban ad mellé az Alza például egy 115 ezer forintos OnePlus Watch 2R-t és egy 1 éves Alza Plus előfizetést ajándékba, így ebben a csomagban azért ez már eléggé elgondolkodtató ajánlat. A linkjét azt betettem a leírásba. Te mit gondolsz erről a telefonról? Vennél ilyet? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló mobilos tartalmak. Viszlát a következő videóban, ciao.